Önök hamarosan a Halas Televízió hírműsorát látják. Tartsanak velünk! Halasi tükör, a városi heti lap. Heti tükör. Címlapon az elmúlt napok legfontosabb történései. Világutazó. Halasról indult földkörüli útjára Szabó Ádám. A halasi mérnök Angliában, Ausztráliában és Szaúd-Arábiában is dolgozott. Fekete Marian egyetemi adjunktus szerint az öltözködés társadalmi kommunikáció. Halasi tükör. Keresse szerdánként a szokott helyen. Már dolgoznak a kivitelezők, új közvilágítást építenek ki a Jókai utcán. Aszfaltos parkolót kap az Esze Tamás lakótelep, és a játszótér is teljesen megújul. Felveszik a szabálytalankodást, kamerával figyelik a Köztársaság utcai gyalogátkelő helyet. A Szabadság és a Kálvin tére várják a faleveleket, most van a halasi zöld hulladékgyűjtési akció utolsó hétvégéje. Jó estét kívánok, péntek van, ma is friss híreket hozunk Önöknek. Megkezdték az új közvilágítás kialakítását Halason a Jókai utcában. Az ott élők és az arra közlekedők már régóta vártak erre a beruházásra. A jelenlegi lámpasor beljebb van az út szélétől, és eltakarja a növényzet, ezért nem jutott elég fény az útra. A Jókai út tavaly kapott új aszfaltborítást, és már akkor bejelentették, hogy a közvilágítást is rendezni fogják. A napokban kijelölték a kábel nyomvonalát, most pedig már az árkot ássák, és a kábelt fektetik a kivitelezők. A beruházással a jövő év elejére szeretnének elkészülni. Aszfaltozott parkolót kap az Esze Tamás lakótelep. Az üzletek előtti részen alakítanak ki új burkolatot, a játszótér régi elemei helyett újakat helyeznek majd ki, de a veszélyes fákat is lecserélik. Ezen kívül a szeméttárolót is szeretnék zárttá tenni, hogy megakadályozzák a guberálást. Új parkolókat alakítanak ki az Esze Tamás lakótelepen. A munkálatok türelmet igényelnek a lakóktól és az üzlet tulajdonosoktól, hiszen most nem tudnak a járművekkel a megszokott helyükre állni. Viszont már itt volt az ideje a parkoló rendezésének. Nagyon rossz állapotban volt a parkoló, még csak valahogy, de itt volt egy áthajtás út, amely olyan állapotban volt, hogy azon, ha valaki végigment, szétesett a kocsia. Úgyhogy a parkolásra is kényszerből bejöttek, különösen nyáron, mert itt ezek a fák, amik itt jelen vannak, ezek jó árnyékot biztosítottak a kocsiknak, de az út az nagyon rossz volt. Most nem tudjuk igazán, hogy ez a csak parkoló lesz, vagy lesz itt több parkolóhely mindkét oldalon, vagy, mert ez elég széles, ahhoz itt két soros parkolót is lehet építeni. Nem láttam tervét, tehát nem tudjuk, hogy igazán milyen lesz. Mint megtudtuk, körülbelül 30 férőhelyes aszfaltos parkolót alakítanak ki felfestésekkel. Az Esze Tamás lakótelepen már a nyáron elindult egy rendezési folyamat, ennek a része a parkoló megújítása is. A nyár végén sikerült a padokat felújítani, illetve volt, amit cserélni, és ez volt a legkisebb része ennek a programnak, amit ide terveztünk, és most végre elindulhatott a parkoló felújítása, és sikerült a város vezetésével is egyességre jutni abban, hogy ezt tudjuk finanszírozni, illetve hát az építőipari kapacitásokat is meg kellett várjuk, hogy odáig érjenek, hogy jusson erre is idő, de nagyon megérett már, ez nagyon régi probléma. Itt ennek a résznek, ahol most állunk, a maga a parkolás is, a vízelvezetés is, és hát reményeink szerint kicsit ez időjárás függő is lesz most már, de azért mi hamarabb készen lesz itt egy nagyon szép új parkoló. Az Esze Tamás lakótelepen a játszótér is teljesen új lesz, és az itt található veszélyes fákat is kiváltják ideillő fajtákkal.
azt a döntést kellett meghozzuk, hogy inkább lecseréljük az egészet, nem újítgatjuk már tovább ezt a régi játszóteret, úgyhogy új játékok fognak kerülni ide, illetve fitness eszközök is fognak kihelyezésre kerülni. Ezek a túl nagyra nőtt fák már nagyon veszélyesek, tehát szélben töredeznek az ágok, ez veszélyt jelent az autókra, illetve az ott játszó személyekre is, úgyhogy minden fát kivágni nyilván kellemetlen, és nem örülünk neki, hogyha ezt kell tenni, de természetesen mindegyik fa ki lesz váltva majd olyan fával, amely sokkal inkább idevaló egy ilyen játszótér környékére. Ezen kívül szeretnék megszüntetni a szeméttárolóknál a guberálás okozta problémákat is, szervezés alatt áll a zárható tároló kialakítása. Utolsó hétvégéhez érkezett Halason az önkormányzat és a Városgazda ZRT zöld hulladékgyűjtési akciója. Így ahol még van felhalmozott, összegyűjtött falevél vagy egyéb zöld hulladék, azt célszerű elvinni a gyűjtőpontokra. Ezen a hétvégén a Szabadság téren a Felsővárosi iskola mellett, illetve a Calvin téren a Tiszti klub közelében helyezték el a konténereket. A zöld hulladékot szombaton és vasárnap reggel 8-tól délután 5 óráig lehet leadni. A konténereknél csak zöld hulladékot lehet elhelyezni, az összegyűjtött falevelek komposztálásra kerülnek, az akcióban meghirdetett időpontokon túl kisebb mennyiségben a lakosság továbbra is ingyen beszállíthatja zöld hulladékát a felüljáró mellett található lakossági hulladékudvarba. Kamerával rögzítik, hogy mi történik a gyalogátkelő helyeken és annak közelében. A szabálytalankodó autósok miatt az önkormányzati rendészet munkatársai alkalmazzák ezt a módszert, hogy mindenki biztonságban átjuthasson a Köztársaság utcai zebrán. A tapasztalatok szerint mindig vannak kivételek, akiket az sem érdekel, hogyha a közterület felügyelő egyértelműen jelzi nekik, hogy meg kellene állni. Kiskunhalason az egyik legforgalmasabb gyalogátkelő hely, itt a Köztársaság utcán a központi iskolával szemben található. Itt naponta több ezren kelnek át az úttesten, nagyon sokszor előfordulnak balesetveszélyes helyzetek. Ezt látva az önkormányzati rendészet úgymond figyelemfelhívásképpen még egy kamerát is kihelyez ide a reggeli órákban, hogy folyamatosan szűrjék a szabálytalankodókat. A kamerás módszernek úgy tűnik van visszatartó ereje, ezen a helyen legalábbis ezt tapasztalják a közterület felügyelők. Hosszú évek óta átengedjük az iskolába igyekvő szülőket és gyerekeket ezen az átkelő ponton, zebrán, és azt tapasztaltuk, hogy az autósok tisztelet a kivételnek, de elképesztő szabálytalanságokat tudnak végrehajtani. Az átkelők testi épségét veszélyeztetve. Ezért hát úgy döntöttünk, hogy kitesszük a videókamerát állványon, és az úgy közlekedőket, illetve a szabálytalanul közlekedő autósokat a jövőben fel fogjuk jelenteni. Erre van módunk és lehetőségünk, ugye a közterület felügyelet kép- és hangfelvételt készíthet közterületen, hát a jogosítványaink adottak. Szeretnénk, hogyha az átkelő gyerekek és felnőttek biztonságban érezhetnék magukat. A gyalogosok jó ötletnek tartják a közterület felügyelő segítséget az átkelések során. Nagyobb így a biztonság, ugyanis sokszor hiába engedi el a gyalogost az egyik autós, ha a szemből jövő ezt figyelmen kívül hagyja. Ez is szokott lenni, hát, illetve az, hogy van, amikor várni kell arra, hogy most meg fog állni, vagy nem fog megállni. Tehát inkább a gyalogos vár, mint hogy azt látná, hogy az autós lassít. Víg Tibor csoportvezető úgy gondolja, mindenki mérlegelje, hogy az iskola miatt reggel és délután nagyobb itt a forgalom. Türelmet, megértést kér az autósoktól, hiszen jelenleg nagyon sok szabálytalanságot látnak. Dudálnak, belehajtanak a gyalogosok soraiba, nem állnak meg, és hát amint mondtam, például tudnék olyan esetet mondani, hogy nem nevezve céget, de hivatásos sofőr a telefonját nyomkodva az utolsó pillanatban érzékeli azt, hogy meg kell állnia. Elképesztő dolgokra képesek, de mondhatnék még extrémebb helyzeteket is. Megelőzik az autósok egymást és a zebrán továbbhajtva, dudálgatva nyugodtan teszik ezt. Már nyilvánosak a döntésre váró témák. Jövő csütörtökön tartja novemberi tanácskozását Halas képviselőtestülete. Egyelőre 12 napi rendi pont van. A testületi ülésen többek között szó lesz a csatorna beruházás szavatossági igényeinek érvényesítéséről.
Ha az előterjesztést megszavazzák, akkor bruttó 25,4 millió forint összegű megállapodást köt az önkormányzat a csatorna beruházáshoz kapcsolódó szavatossági igénnyel érintett munkák elvégzésére. De a témák között szerepel a város sport, illetve gyermek és ifjúsági koncepciójának felülvizsgálata is. A testületi ülést megelőzően a témákat jövő hét elején a bizottságok is megvitatják. Ötödször adták át Kiskunhalason a Cum Grácia díjat. Ebben az évben Pestality Antalné vehette át a rangos kitüntetést. Mint elhangzott, Berta néni több évtizedes pályafutása során többek között az Alsóvárosi iskolában és a volt AMK-ban is dolgozott tanítónőként. Egykori diákjai javasolták, hogy 2018-ban ő legyen a díjazott. Évek óta hagyomány, hogy az Öreg Diákok Halasi Egyesületének tagjai egy ünnepségre hívják a város lakóit Erzsébet nap környékén. Ilyenkor adják át a Cum Grácia díjat is. Egy kis jubileumot ülünk ebben az évben, ötödik alkalommal találkozunk, ötödik alkalommal adjuk a Cum Grácia díjat, és ötödik alkalommal ismerünk el olyan pedagógust, aki kivívta volt tanítványnak a tiszteletét és megbecsülését. A különlegességét ennek a találkozónak most az adta, hogy először adtunk át díjat tanítónak, ami kicsit illeszkedik is a elaptatott célkütőzéseinkhez, hiszen Csiszter Erzsébet tanítónéni emlékedek, ezzel is tudunk adózni, hogy most első ízben egy tanítót tudtunk elismerni ezzel a díjjal. Az est főszereplője az idei Cum Grácia díj tulajdonosa Pestality Antalné, vagy ahogyan a legtöbben ismerik, Berta néni. Azt mondja, sokat jelent neki ez az elismerés. Több elismerésben volt részem egyébként a munkám folyamán, a pályám folyamán, de megmondom őszintén, ez nekem a legkedvesebb, mert a volt diákok indítványozták, és ez nagyon-nagyon-nagyon jó érzés volt. A díjazott szívesen elevenítette fel a tanítói pályán töltött több évtized legszebb pillanatait. Fiatal voltam, és nagyon terhelhető, és rögtön persze be is fogtak. Hétközi otthonban voltam másodállásban nevelő, és hát ott anyáskodhattam, és tényleg, mint az anyukájuk lehettem. Az is egy nagyon-nagyon szép időszak volt. Akkor ide kerültem az Alsóvárosi iskolába. Itt egy nagyon családias, alsótagozatos tantestületbe kerültem, és jó volt a hangulat, nagyon-nagyon jó volt, nagy létszámokkal, osztályi számokkal tanítottunk. De mégis olyan rendben volt. A díj ünnepélyes átadását követően többen is szót kértek, hogy gratuláljanak Berta néninek. Felszólalt Dósa István, korábbi Cum Grácia díjjal jutalmazott tanár is. Egyik legkomolyabb és a legelismertebb kolléganő. Nekem mindig jó kollégáim voltak, de külön szeretném azért megemlíteni azt, hogy mindig kollégális volt, mindig emberséges volt, gyerekekkel, szülőkkel, és talán a nevelőtestületben is mindig vonzó egyéniség volt. A díjátadó gratulációkkal és kötetlen beszélgetéssel zárult. Egyre nagyobb forgalom várható a határátkelő helyeknél, a rendőrség prognózisa szerint. Akinek időre kell odaérnie valahová, jó, ha számol ezzel. Az évvége közelettével Tompa közúti határátkelő helyen személy- és buszforgalomban kilépő irányban a hét valamennyi napján számítani kell 30, akár 60 perces várakozással, de szombat délelőtt a 120 percet is elérheti a sorban állás. Belépő irányban vasárnap délelőtt kell a személyforgalomban várakozással számolni. A teherforgalom vonatkozásában belépő irányban 60-120 perces, esetenként 180 perces várakozás is kialakulhat. A kilépő tehergépjármű forgalomban a várakozás elérheti a 30 vagy akár 60 percet is. Már megérkeztek az első felajánlások. Tegnapi adásunkban számoltunk be arról, hogy december 8-án délután 3 órai rajttal jótékonysági Mikulás futás és kerékpározás lesz Halason. Az akcióhoz kapcsolódó adománygyűjtés már most megkezdődött. December 7-éig a Halas Média Betlen Gábor téri ügyfélszolgálatán is le lehet adni a felajánlásokat. A Kiskunhalasi Családsegítő és Gyermekjóléti Szolgálat, a Bernát Lajos Kollégium és a Férfi Hajléktalan Szálló javára történik a gyűjtés.
elsősorban használható állapotú meleg ruházatra, játékokra, tisztálkodó szerekre és tartós élelmiszerre lenne szükség a támogatott intézményekben. Kedves nézőink, most egy-egy mondatban összefoglaljuk a nap legfontosabb híreit. Már dolgoznak a kivitelezők, új közvilágítást építenek ki a Jókai utcán. Aszfaltos parkolót kap az Esze Tamás lakótelep, és a játszótér is teljesen megújul. Felveszik a szabálytalankodást, kamerával figyelik a Köztársaság utcai gyalogátkelő helyet. A Szabadság és a Calvin tére várják a faleveleket, most van a halasi zöld hulladékgyűjtési akció utolsó hétvégéje. Ez volt pénteki hírösszefoglalónk, viszont érdemes lesz továbbra is bennünket nézni, hiszen még készültünk néhány érdekességgel. Rövidesen jön az időjárás előrejelzés, megmutatjuk, hogy milyen időre lehet számítani a hétvégén Kiskunhalason, aztán pedig jön a napi mozaik, benne pedig ellátogatunk a Forrás Újtükör klubba, ahol Pázsit István fog mesélni életéről, kalandjairól. Legközelebb híradóval hétfőn este 7 órakor jelentkezünk, addig is, ha tehetik, akkor figyeljék folyamatosan weboldalunkat a halasmedia.hu címen, hiszen a hétvégén ott jelentkezünk majd hírekkel és friss fotógalériákkal. Köszönöm ma esti megtisztelő figyelmüket, szép hétvégét kívánok, viszontlátásra!